a család kicsi fia, a kíváncsi csiga-zsiga, gondolt egyet nagy merészet, megyek én is széjjel nézek. Ki lakik-e bokor alatt, ki ez akkora kara? El is indult csiga-zsiga, lassan nem még minden csiga. Míg odaér az alatt, jókorát nőtt a kalap. Az én nevem Gomba Gábor, gomba vagyok a javából. Nagyot nőttem reggel óta, így nevünk mi Gomba Gábor. Nézte zsiga a kalapot, bánatosan sóhajtozott. Elnyomomma lettem volna, de nagy lennék már azóta. Míg itt töprek az alatt, nyugodóra tért a nap. Hallod-e, te csiga gyerek? Itt az este mi lesz veled? Éjszakára szállás kiad, meglásd, hogy itt fogsz itt magad. Dehogy félek, kedves gomba, ne bújjak a házikóba. Nem lehet itt semmi hiba, azért vagyok csiga-zsiga. Mire fel kell majd a nap, jól kiasztom magamat.